súlyból kérem szépen. Sétálok otthon. Vannak üdeim még itt próbom. Meg hazafelé. Télvíz idején. Ott vagy mínusz 35 fok. Az embernek a lődörgője majd lefagyott. Olyan ide. Meg hazafelé, már igencsak tepertem, hogy már érek haza, és bépillanottam közben Komáméikus. Látom, hogy a verondán komámottan áll, fagyoskodik, nem elég, hogy kopasz. Még hajón felnes volt, mondom, itt nagy baj történt. Békél menjen. Bémenjen. Oda lépek haza, és mondom, szervusz Komám, mi történt? Mibe segíthetünk? Jaj, ne is mond. A házba ráncba szedtem az asszon. De azt jól tetted! Igen, de most kéne egy jó bátor ember, aki bémenne, a kucsmámot kihúzna. Jaj, rám, ne szállj! Ez majdnem jó. A síró Sancsi történeti, hallották? Mondjad már, hogy volt? Mondom, magam sem akartam elhinni, hogy így volt, de a komámhoz vágytig állítja, hogy így volt. Sírva sétál Jancsi, s vele szembe sétál egy túlkoros menyecske. Mi a bajod szívem, Jancsi? A kisasszony megengedni, hogy haza kísérhetném én? Tessék, szívem, Jancsi! Esmény csak sír, Jancsi! Mi a bajod szívem, Jancsi? A kisasszony megengedni, hogy a kertem bémehetnék én? Tessék, szívem, Jancsi! Mi kereg, Jancsi? Mi a bajod, szívem, Jancsi? A kisasszony megengedné, hogy a házba bémehetnék én? Tessék, szívem, Jancsi! Könnyezzik, Jancsi, és mosolyul az arcán! Mi a bajod, szívem, Jancsi? A kisasszony megengedni, hogy az ágyába béfekhetnék én? Tessék, szívem, Jancsi! Könnyeit törölgeti, Jancsi! Mi a bajod, szívem, Jancsi? A kisasszony megengedni, hogy a paplanyával bétakaróznék én? Micsoda! Tessék, szívem, ma csak most sír igazán, Jancsi! Mi a bajod, szívem, Jancsi? A kisasszony megengedné, hogy az ágyból kiszálljak én? Na ne! Tessék, szívem, Jancsi! A látványtól ordít, Jancsi! Mi a bajod, szívem, Jancsi? A kisasszony megengedné, hogy a házból azonnal távozzak én? Nem engedem, Jancsi! Hát így történt! Szóval nincs róla! Persze, ide Attila! Itt vagyok, Sanyi bátyja! Neked igen csak jó hangod van. Énekelj már nekünk valamit. És aztán mit énekeljek? Meg kéne indulni, meg kéne házasod. Növe csak magának, meg a többi. El kéne indulni, meg kéne házasodni. De még az a kérdés, itt kéne elmenni. Jajajaj, jajajaj, itt kéne elmenni. Ha kisasszonyt veszel, nem tudsz szőni fonni. Jaj, de szégyen nékem pénzét gatyát venni. Jajajaj, pénzét gatyát venni. Ha öreget veszel, mindig csak szomorú. Annak minden szava egy égi háború. Nekem nem úgy. Jajajaj, egy égi háború. Istenem, Istenem, ugyan mit csinálja? Legénykedjek-e mi, vagy megházasodja? Jajajaj, vagy megházasodja. Az az egy reménység, táplál ezután egy. Jó lesz a legénység, nékem továbbra jegy. Jajajaj, nékem továbbra jegy.
Tudod mit, Attila? Gyere, megiszunk vagy két pohár bort, azt más színben látod te is a világ. Ez a beszéd, Sanyi vagy. Apró gyöngyszeme van a kukoricának, két szép szeme van a kedves babának. Szép két szemét nem bírom elfelejteni, így jár az, aki igazán tud szeretni. Két szép szemét nem bírom elfelejteni, így jár az, aki igazán tud szeretni. Adítói leányoknak nincs vágya, mikor mennek vasárnap a templomba, hol lassó lesz sima könyves fal a kezébe, régi szeretője jár az eszébe. Hol lassó lesz sima könyves fal a kezébe, régi szeretője jár az eszébe. Adítói legényeknek nincs párja, mikor mennek vasárnap a kocsmába, boros pohár a kezébe összecsörgeti, karkarjával a babáját öleli. Boros pohár a kezébe összecsörgeti, karkarjával látom, mára már mindent kivontottunk. Én útra is engedem kenteket. Hát, hogy gondolod te ezt? És ki fogja ezt a sok kukoricát felhordani a hídba? Mit gondolsz? Én biztos, hogy nem. Ó, te Kati, te, de legalább egy kicsit kedveskedj addig a Lajosnak, amíg föl nem hordja a hídba a kukoricát. Legalább addig, na. Veszed magának, hol lesz, hogy jó nagy puk nőjön a hátam. Na, ahova, annyi van, annyi van. Mielőtt még elmennének. Ulassunk egy kicsit, csirüljünk, forduljunk vagy egyet-kettőt, a zenészek se unatkozzanak. Csárdás! Thank you.
Köszönöm szépen!